Jó, akkor ez lesz a rongy. Itt fogunk ezen élni, ezen a tisztáson. Vagy megvárjuk, még kisüt a nap. De nem süt ki. Jól néz ki egyébként. Ja, van egy feelingje. Első napunk nem éppen a tervek szerint ért véget. Szerbiában elkapott minket egy durva felhőszakadás, úgyhogy nem láttuk értelmét tovább menni. Végül a vadkemping mellett döntöttünk. Szerencsére reggel egy ideig nem esett, úgyhogy pont össze tudtuk pakolni a cuccokat és folytatni az utat dél felé. Ezre bekapcsolom, de esésnél megvédjen. Mindjárt elmennek, várjál. Na, ők is megijedtek szerintem. Toljad neki! Nem lehetne pihenni egyet? Megálljunk egy kicsit. Egyet kéne pihenni, mert már most elfáradtam ebbe. Bele is kell ugrani a végén. Igen, pont elmondtam, hogy túl van teljesen. Elmenjünk ilyet sónakázni, ilyen hangulatosan. Elviszel? Hát igen, de csak a te elvezel. Kedves Péter, nyilatkozzál, hogy mi a mai tervünk? Terve egy esőmentes nap. Ennek keretében legyalunk Skodráig. Hol is vagyunk most? Biogradsko Jezlo. A Nemzeti Park, már Montenegróban. Tegnapi napunk már jobban sikerült egy kicsit, néha még a nap is sütött. Szóval sajnos arra a környékre 3 napos esőt írtak, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy inkább lemegyünk délre, és a tervekkel ellentétben inkább visszafele csináljuk meg a tetet. Megjöttünk Skodrába, aztán itt most valami nagy buli készülődik. Beszéltünk, hogy elmegyünk föl a tethez. A tetem. És jó lesz. Ezt is megbeszéltük. Elég sokat tanakodtunk rajta, hogy menjünk-e vagy sem, mert mindenki fáradt. Mind a kettőn olyanok, akiket megvertek körülbelül, de igazából egy napot hunyan itt a parton, ahhoz nincs kedvünk. És hát végülis ezért jöttünk, úgyhogy elindulunk és határozottan élvezni fogjuk. Igen. Ennyi. Ez el van döntve. Indulunk. This little world we're visiting is just a temporary home for every soul he's living in. It's time to break every chain. We are forgiven. Heaven only knows that I'm fighting. Only on the earth I tread in a sea of sin. As I breathe in, I'm releasing the tears. Megálltunk itt az úton fölfelé, van valami kiülőshely. Iszunk egyet, aztán megyünk tovább. Jönnek a terepjárós hajók. Jó, fúj a szél.
rohadt melegen süt a nap, de így itt most az árnyékban nagyon jó. Szereztünk egy jobb pontot a rendőröknél mindenkinek. Ja, ott volt az utcán a rendőrautó. És egy darab ilyen öreg szar fogója volt, nem tudom milyen fogó volt az. Abban akart valamit meglazítani. Úgyhogy adtunk neki be a szerszámkészletből. Meg ki akart fújni valami csövet, azra meg rá tudtuk kötni a biciklipumpát, ami nálunk volt. Úgyhogy... Szerintem az adagolónak az izé ment el nekik. Valami eltömött. De utána elindult. Öcsém, idáig jöttünk, nem tudom mennyit terepen, és itt van egy kis település. Egy kis kávézóval. Ja. És hogy spóroljunk az italokkal, itt iszunk. Iszunk itt is egyet, meg lehűlünk egy kicsit, és akkor egy órát jöhetünk fölfele. Még a Google térkép megtervezi egyébként fölig az utat, és olyan még a 3 órát ír a 40 kilométerre. This little world we're visiting is just a temporary home for every soul he's living in. It's time to break. Belül megyek, ne aggódj, basszeg. Már a füvet súrolja a cipőm, basszeg. Heaven only knows when I'm fighting. Only on the earth I tread in a sea of sin. As I breathe in, I'm releasing. Tears begin to fall as I bury my head. Arra jutottunk, hogy ez a tetszakasz, ez nem egy kezdőknek való rész itt. Igen, ez itt most elég húzós volt. Igen, ami feljön Skodra felöltől, van egy-két jó nehéz rész benne, ami ilyen fárasztóbb. A vége egyre nehezebb lesz egyébként. Igen. Közeledünk tetre, úgy vannak a nehezebb részek. Azért úgy tempósan kellett húzni, és dobáltam ott jobbra-balra, nagy kövek voltak. Ja. Meg lehetett izzadni rendesen. De robogóval mindenkinek ajánljuk. Igen, szembe jött egy robogós. Igen. Póló nélkül pólóba. A helyiek azok itt csapatják. Hát az a B-terv. Igen. Hogy vicces ezek után, hogy valaki furra be van öltözve, páncél mindenő, meg jön egy robogóval, papucsban. És elugrott a boltba. Elugrott a boltba. Ja. Na jó, szerintem folytathatjuk ezt a dolgot. Most átértünk a hegynek a csúcsán, legalábbis az egyiken, most lefele visz az út. Jó köves, de így végül is engedve a motorokat szépen, most 3-ba csorgunk lefele. Még mindig örülünk, hogy ilyen kisebb motorokkal jöttünk azért. Végig lehetne jönni egyébként szerintem nagyobb motorral, annyira nem tűnik durvának. De biztos, hogy jóval nehezebb azt a nagy mögött így ide-oda ráncigálni. 300 körüli mocik, ezek nagyon jók ide. Ez itt elég durva. Oh yeah! Nem egy csúnya hely ez, alapjába véve. Ez durván néz ki. Na, ilyen ráhordott kavicsos út van, ami nekünk igazából nem olyan jó. Puha. Ez eléggé nem könnyű, megint level 2. Megérkeztünk, tedd be! Ne kiabálj! Hangos a víz! Felvered az ősök csendjét. Májszor videózunk, valami hangosság van. Na, ide értünk, hát fárasztó volt. Egy kicsit. De tök megérte.
Ja. Körbe brutál nagy hegyek vannak. Mit lehet még erről a helyről? Azt, hogy éhesek vagyunk és enni fogunk. Igen, most kajálunk egyet itt a vízparton, és akkor szerintem elindulunk kifelé. És akkor nagyon kemények voltunk ma, azt gondolom. Igen. Szokásos déli indulással. Néztem egyébként a vettük üdítőt, onnan pont délbe indultunk el. Utána megálltunk egyszer tankolni, és azóta jövünk. 5 óra 22 van. Hát 5 körül ide értünk szerintem. Úgyhogy egy 5 órás út volt, úgy pihenőkkel, meg tankolással. Kemping felé vezető úton kettősek voltak az érzéseink, mivel emlékeinkkel ellentétben a nyugati oldalon egy teljesen rendezett út fogadott, ami egyfelől, mivel elég fáradtak voltunk, jól esett, de azt is jelentette, hogy ezt az eldugott kis ékszert hamarosan ellepik a turisták, és egy gyönyörű offroad útvonallal szegényebbek lettünk. Fent a csúcson még megálltunk a szokásos kilátóponton, ahol csináltunk pár fotót, és hát estére már kempingbe is értünk. Turn